legfontosabb dolog az volt, amikor beindítottuk ezt a fesztivált, hogy különböző kultúrák találkozzanak itt Kolozsváron, különböző színházi kultúrák, olyan haladó törekvéseket, vagy olyan jelentős európai és Európán túli színházi előadásokat hozzunk el Kolozsvárra, amiket itt a kolozsvári közönség még soha nem látott. Magyarán a kolozsvári közönség, amelynek egy jó rétege, nagyon is konzervatív réteg volt, teljesen el volt szigetelve az európai vagy a világszínházi jelenségtől. Itt nem voltak fesztiválok, ide ritkán jöttek vendégtársulatok, külföldről is csupán Magyarországról vagy a Vajdaságból érkeztek maximum előadások. Volt 2 előzménye, haragnapok, Vládmugur emlékhét, ezen voltak külföldi előadások, de nem Nyugat-Európából, nem más kontinensekről. Szembesíteni a kolozsvári közönséget ezeknek a kultúráknak az interferenciájával, ez volt a kiinduló pontja a fesztivál megalapításának. A következő kiadásokban viszont ezt az interferenciák fogalmát megpróbáltuk bővíteni, elmélyíteni, értelmezni, tematikussá tenni. Elérkezett 2014, a test nagyon fontos, mivel bennünket, embereket folyamatosan foglalkoztat ez a testiség. A testiségünk, ami mindenképpen születésünktől a halálunkig kísér, genetikailag is egy olyan lenyomata vagyunk valaminek, valamilyen koncepciónak, ami egyedi. Még ha vannak rokonaink, hasonlítunk egymáshoz, de azért nincsen 2 egyforma ember, és ez elsősorban a testiségben, illetve a testben remélhetőleg rejlő lelki és szellemi tulajdonságokban ragadható meg. A test a színház művészetének a legfontosabb kifejező eszköze. Más művészetben a test inkább tárgy, inkább ábrázolt valóság, vagy az emberábrázolásnak ugye a középpontja. A színházban egyszerre alany és tárgy, eszköz és tárgy, és nem csak az alkotó művészek részéről, hanem egyre inkább a néző vagy befogadó részéről is. A kortárs színházművészet, ahol színház és performance közötti határok egyre inkább elmosódni látszanak, megpróbálják újra értelmezni, újra definiálni a testiség fogalmát, és ebben a kísérletben a jelenlét egyre nagyobb szerepet kap, hiszen a jelenlét az a színháznak elengedhetetlen része. Jelenlét nélkül nem is jön létre az az energia, ami kiáramlik, és majd visszaáramlik színész és néző, színpad és nézőtér között, és ez a jelenlét kölcsönös. Nekünk elég széles skálán mozogtak az itteni most felsorakoztatott előadásban azok a kérdések, amelyek összefüggnek valahogy a szabadsággal, ugye az igazsággal. Itt van például ez az Ibsen darab, a nép ellensége, amelynek itt nagyon aktuálissá vált éppen a környezetszennyeződés, a verespatak és a társadalmi átláthatóság, a transzparencia
kérdése, hogy hogyan lehet jót tenni, hogyan szabad-e egyáltalán az ember egy manipulált világban. Mert van olyan társadalom, ahol az ember úgy érzi, hogy nagy szabadság van, demokrácia, és közben valaminek a fogja mégis manipulálja. A termék, ma ennek az Istennek, a pénznek, a haszonnak, a profitnak, a közvetlen motivációnak a láng kötelékében élünk. What is so important for me with this show is that it's not only dealing with politics, but it's showing human beings. And human beings are not one picture which is only positive. We have also our weaknesses. So if we take up political action, sometimes we do it out of psychological motives. Like in the play, it's not only that he is fighting for the truth, but he's also fighting against his older brother, and he has this inferiority complex towards him. And I think it's very important to be aware of any political movement that it's not only involving theories or ideas, but it's also involving human beings, people who also sometimes have individual interests and not all the time having the bigger picture in mind. And so this is very much important to me, and I think you can provide this experience to an audience which you cannot provide in a newspaper article. Well, I think that at a certain moment of the performance, the body of the main actor, of the protagonist, is physically attacked. You know? So it's not only about speech and ideas and the history of ideas, but it's also about, at a certain point, we have to destroy him physically. We have to attack him physically. So every political fight at a certain point becomes a physical fight. And even so, it is more metaphorically, because it's his color bombs which are thrown at him. But for me, it's a metaphor of a certain point. To destroy an idea, you also have to destroy the guy who's speaking out loud physically. A színház akkor állhat segítségévé ezeknek a kérdéseknek nem a megoldásában, de a helyes föltevésében, ha ráveszi a nézőt egyenként mindenkit, hogy szembenézzen önmagával, folyamatosan önvizsgálatot tartson, és beismerje, vagy vállalja azt, hogy miben tévedett, hol rontott el valamit, mik a bűnei, vagy miket kell másképp csinálni, jobban, és így tovább. Egyebet nem tud a színház, ezt talán igen, és azt hiszem, hogy éppen ezért ez a jelenlét az, ami a leginkább ráveheti, leginkább hat olyan közvetlen módon a nézőre, hogy nem kell elvonatkoztatni
mert ott van a testiség, ott van mondjuk érzelmi, zsigeri szinten tud hatni a nézőre, ha jó a színház, és ugye hát erre például most az első előadást említettem az imént, most pedig ugrok egy nagyot, és a tegnapi, vagyis a szombati, utolsó előtti nagy színpadi produkcióra, a koreai Sachongára utalok, ahol valahogy egy embernek pontosan ez az iszonyatos jelenléte és alázata egy egész nézőteret energizálni tudott és magával ragadni, és azt gondolom, hogy az egyszerűség által is, meg az intenzitása által, meg az őszintesége által. Tehát valahogy van ez a dolog, amit az emberek úgy kezdenek jól érzékelni. I started to learn pansori when I was 10 years old. I met my master. So, yes, of course, I'm still learning from my master. And every day I have to sing a traditional pansori alone during 2 hours. Yeah, and it makes my voice more stronger, and yeah, my body. I can stand on the stage, be a strong woman, because of the voice has a big energy by the practices, so that will be my strong base. Yeah. 2012, I did my second piece from Mother Courage. And this time, I brought my first piece from Good Woman of Sichuan. I didn't know Brecht when I writing this first piece. I just wonder why I'm not happy. I'm not happy in this world, in this society. What makes me unhappy? That was my question. And then I read so many books, plays, and novels, and other things. And then I found Brecht, Good Woman of Sichuan. I found the character, the main character. She's name is Shente. She's a whole. She's selling her body and help other people. Yeah, that's her story. But I found she's very similar with me or my friends. We are trying to be a good person always, and the society wants to us be a good woman or good man. 자, 저기 우리를 부르는 유로파 주막 간판이 본 적 있다. 반값 있지? 우리 장래용 바보매를로 같은 사랑을 불태우다가 너무 깊지도 너무 가볍지도 않니 어디 힘찬 내일을 위해 사랑을 속삭여요 당신을 만나 나는 비로소 아름다운 여인이 되었어요. Hát a test történetei itt ezen a fesztiválon különböző formában jelenik meg. Vannak ilyen klasszikus, jelentős drámai művekre épülő előadás az említett Ibsen mellett. Ott van
az Übű király, vagy ott van a Viktora, vagy a gyermekuralom, ugye, ezek mind szövegekre épülő, vagy a Velencei Kalmár. We chose the play because we already had the actors. Peter Brook invited us to Paris to do some work at the Bouffe du Nord, and we chose Andromaque. And Andromaque went very well, and we wanted to do a play with the same actors. So we spent years trying to find a play that would exactly suit the same actors, and we chose Ubu. But the fact that it's about the child, really, and what he thinks about the adults is something that emerged in rehearsal. It didn't emerge from an intellectual concept. It emerged from doing it, do you know? As a director, I very much don't go into rehearsals with my partner with a foremade, a kind of pre-created intellectual concept, and then squeeze everything into my concept. I start with the actors, because for me the most important thing is what is alive, not what is clever. And I'm very if people like Ubu because it's alive, you know. That's the most important thing to me, is that it's alive. Anyway, we started thinking about this rage about the shit, the rage about the banality of these people. And why do Ubu? You know, these people are boring, really. They're selfish, they grab things, they steal things, they want your sweater, they want your camera, they want the sound boom, they see something they just take and want. They should be boring, really. But they're not. We're fascinated by them. And what's interesting is, why are we fascinated by them? Yes. And I think it's because we're afraid that there's something of them in us. I'm not doing something that's intellectual. I'm doing something that entertains the audience. The most important thing for me, though, behind the whole thing, which is a very serious thing, a terribly serious thing, is a feeling that I have that I like to live in a bourgeois. I'm a bourgeois person. I live in a bourgeois civilized world. I like, you know, I like the fact that the streets are safe. I like the fact that I can buy food in shops. I like the fact that there's hot water. But there are problems of living in a bourgeois world. One is we're all completely mad. I mean, that's the problem. But we have built up a civilized world. We've built up this world of civilization. So if I want your sweater, I don't kill you for it. I don't smash you over the head for it. And sometimes we think that it's taken us so long to build up this world of civilization and courtesy and care for each other and social structures. That it's taken us so long to build this up that it would take an equally long time for us to lose it. And unfortunately, that isn't true, that people can revert to savagery within the space of an afternoon. And that really disturbs me. It frightens me. I have nothing to say about that. It just frightens me how quickly we can become like animals, how quickly we can become cruel. You know, we think we like to think we're not capable of cruelty, but if somebody goes near your child, you're capable of incredible cruelty to protect your child. And it intrigues me just how near we are
to these things, but we pretend we're so far from them, you know, but they're actually just there. And I think it's healthy to remember how near we are to these things, and not ever to be vain, to be humble, and know that just as I'm near to my shit, which is a good thing, I'm also very near to my cruelty, although I don't know it, but it could happen, and I need to keep an eye on my capacity to be cruel and selfish. Vannak olyan előadások, amelyeknek nem szöveg a kiinduló pontja, és akár nem is hangzik el szöveg. I've been working with William since 1994. The first film that we worked on together was a film that had been made by him called Felix in Exile. It had been cut, in fact, to a piece of music by Dvorak. He was then interested in looking at something original. I wrote some music for that with the beauty of the Dvorak hanging over my head. But in fact, that process allowed something to happen between us that made me, I think, him realize that there is an interesting, unexpected process result that happens when one works with new music and trying different ideas of music to image and then changing the different kinds of images to the music. So sometimes where you expect music to be in conventional films, William might reverse that process and do something different. And that kind of playfulness was an exploration that we embarked upon together over the years. And I think really in the last 10 years, the process has changed in that, unlike conventional movie soundtrack making, where often the film is cut and then this composer comes to write music, here we have a situation where I might start the process with a piece of music, an idea, a sung text, that then goes to William and he responds to it with visual images, and then perhaps I respond back to it. So it's a conversation, really, a dialogue, rather than one thing fixing the other, one art form fixing the other. Well, I like to break with the tradition of the concert hall, of the static singer standing and singing, because I work with performers both in different ways, use their body in hugely interesting ways. Joanna is both a trained dancer as well as, of course, her own music Baroque training as a flautist, interests me in the way she works and moves. Anne, who comes from a tradition of both gospel singing, which immediately allows for a different kind of movement. The choir is not a static choir like a Western classical choir. And then her own I think, relaxed feeling in her body and the way she's able to move, for me, were aspects of performance that I wanted to bring out and bring to the front, rather than sort of keep people in very stiff positions. Ezek a munkák a test dicséretéről is szólnak. Hogy mondjam, az áldozati értelemben. Mert azért gondoljuk meg, hogy micsoda őrület ez, hogy a színész vagy a táncos ott a saját testét hozza, és
és átlényegül, és hozzásegíti az embert, a nézőt ahhoz, hogy saját magát más valakin keresztül szemléje. Két ilyen előadásra utalnék, amelyeknek nem szöveg a kiinduló pontjaik, ami rokonítható egymással, illetve háromra, az egyikben szöveg is van. A két Nagy József produkció, ugye az Ismeretlen táj, vagy Paysage inconnu, és a Wilhelm dalok, ami Tolnai Ottó Wilhelm dalok című poémájának a színpadi verziója, illetve a Rózsák, Urbán András rendezése. Tehát itt nagyon érdekes dolgok történnek a szabadság körül, nagyon a meghalás, az elmúlás irányába. Nagy József egy nagyon költői módon fogalmazza meg ezt a portól a füstig terjedő életutat, a magányt, a társkeresést, a gyerekkort, az emlékeket, szóval valahogy úgy néz szembe, de mindig van benne valamilyen humor, ami nagyon sajátosan Nagy Józsefi humor, és valahogy ezt a kettőt Iker előadással változtatja, a Rózsákat meg anélkül, hogy ugyanaz az alkotó hozta volna létre, mert a Rózsák az fölvállaltan ihletődik Nagy József és Tolnai Ottó világából, két mesterből. Mindig van egy ismeretlen része annak, amiről azt hisszük, hogy már elég ismerjük, és mindig ez az izgató, tehát hogy tovább tolni határokat, hogy mindig mögötte keresni azt a világosságot, vagy azt a lényegi dolgot, amiben kapaszkodhatunk.
Most itt a konkrét tájélmény mellett, vagy mögötte még behívtuk itten a halálképét és a halál ideáját, mint olyan, mint táj, vagy tájkép, vagy dimenzió, amit hozzácsatoltunk a tájkép fogalmához. És így lett belőle az ismeretlen. Tehát mint konkrét, mint elvont dolog, így együtt. Itt ilyen rétegződések vannak, és egyes réteg a gondolatiságnak felel meg. Mondhatnám is, hogy ilyen irodalmi táplálékjaimból rakódik le. A többi az főleg vizuális, és a füleim által befogott. Vagy zene, vagy a természetnek a dolgai. És vannak még más rétegek is, amik speciális megfigyeléseimből embereket, ahogyan kiszórok, és utána azt magamnak úgy megjegyzem, vagy följegyzem, és elraktározom. És akkor ezt így hagyom, hogy ez így hogy ebben a belső alkímiai műhelyben, kazánban itten keveredjenek, és egyszer csak tehát kivárok, és egyszer csak ez úgy megjelenik nálam, mert mivel, hogy mindent a mozdulat felé orientáltam, tehát ez a fő kifejezési eszközöm, ugye a mozgás, előbb-utóbb ebben a formában keres, így jön ki. Tehát nem szavakban, hanem mozdulatokban. Tehát valahogy így néz ki. Apának mindig süttököt vittünk a sitre. Azt kívánta, vagy csak az volt. Ő a lőccsel ütötte agyon a testvérit. Anya azt mondta, hogy én nyugodjak csak meg, én sohasem juthatok sitre, sutra, dutyiba. Süsű, sosem. Az új lakóban engem tulajdonképpen egy olyan téma foglalkoztatott részben, amely Beckettnél is megtalálható, tehát én néhány előbbi előadásomban, például a Játszma végében, vagy a Godóra várva a Beckett darabokban is megfogalmazódott a méltó elmúlásnak a kérdése, vagy az, hogy az út végén mi marad, és hogy mindazok a tárgyak, mindazok az emlékek, amelyek körülveszik az embert, mivé foszlanak, vagy mi marad meg belőlük, vagy mi volt az értelmük.
Aztán az új lakóban itt van a testnek az a kísérlete, hogy magát elszigetelje, a magányt válassza, ugye fizikailag is, hiszen a főszereplő szinte elbarrikádolja magát, és itt van valahol a középpont keresése. Van egy ilyen dolog, ami foglalkozik. Hol is helyezkedünk, hol van a középpont, mihez képest. Az áldozat kérdése, ugye, ami Kierkegaardnak van ez a gyönyörű könyv, a Félelem és reszketés, ami az Ábrahám története. Ugye Ábrahám föláldozza a fiát, Izsákot, és Isten ezt nem fogadja el. Végül is. Tehát próbára teszi egyrészt a hűségét is, de próbára teszi azt is, hogy vajon hajlandó-e feláldozni a fiát, és a nem elfogadásnak az az értelme, hogy bizony az ember csak saját magát áldozhatja fel, nem áldozhat fel másokat. És ebben a dologban van, tehát ebben a dologban van az, hogy vajon hányszor nézzük elsősorban a másik javát, és nem a miénket, a sajátunkat. Ez egy nagyon érdekes kérdés. Itt van ez a lemb, ugye a lemb, ahol a végén ezzel az áldozattal fejeződik be a dolog. The most important layer of inspiration for Lamb, as well as the creation and the performing of it, is to believe. It's about believing. So we are aware that we have a lot of Catholic and religious symbols, but for us the most important issue that we need to overcome is belief. And that will take us in this ritualistic process to carry out the performance. In Lamb, there is some sort of irony about the liturgy in a way that it mirrors the way it involves the civil people as the audience comes into, and it is exposed, and then in a way that the audience feels exposed, it decides in some moment to be part of it. And when they decide to be part of it, they really don't know if it's what state of mind they should be along the performance, because sometimes it's so serious and sometimes it's so funny, like it doesn't make sense. As religion, sometimes it doesn't make sense. But the promise in the end is to touch the truth, to reach for redemption.
A Wozzeck, Alban Berg, Büchner művére írt zenéje, azért hívják Wozzecknek, mert amikor Alban Berg megírja az operát, akkor még nem derítették ki, hogy Wojciech, a kéziratban elmosódott cím, és aztán később fedezi fel egy osztrák irodalomtörténész azt, hogy a Wojciech egy létező alak volt, egy igazi katonaborbély, és azt úgy hívták, hogy Karl Franz Wojciech, és így aztán módosul a cím. Ez egy olyan előadás, ahol nem ülünk le, együtt vagyunk a térben a szereplőkkel, végig sétálunk velük, követjük őket, nem mondjuk séta, az nem a szónak a kellemes értelmében van, hanem végig követjük őket. Megpróbáltuk ezt a darabot tulajdonképpen két fogalom köré kifejteni, vagy két fogalomból kifejteni. Az egyik az a morál, másik pedig a természet. És ennek az összeférhetetlensége ebben a darabban hihetetlenül az elnyomásról és az elnyomattatásról szól ez a darab. Végül is ez a pusztulás ennek az embernek, tehát mint egy áldozati ceremónia. Tulajdonképpen egy ilyet látunk, csak átemeltük a mi korunkba. Most éppen 10 éve, hogy Susan Sontag meghalt, és Susan Sontag volt az egyik nagy radikalista. Ő tette fel ezt a kérdést, hogy mit választunk, Dostoyevskit vagy a Dorst. Hát mi Büchnert és Alban Berget választottuk. Mind a kettő nagyon radikális és nagyon nagy hatással volt az elkövetkező időszakokra. God's away on business. Bloody moon rising with the plug and the flute. Join them all. Join them all. It's all over. It's all over. It's all over. A Zár, a wroclawi társulat valóban alternatív színháznak is nevezhető, bár ezt a elnevezést nagyon nem szeretem. Valahogy Grotowski követőinek vallják magukat, és talán annak is számítanak, ahol lecsupaszított módon a színház úgynevezett fölös elemeitől megszabadultan önvizsgálatot tartanak a test, hogy mondjam, a test aszkétizmusa révén. The performance is not telling about act of suicide, rather a state of being suicidal, permanent suicidal from almost the beginning of your life and to the very end of your life. So it's not about commit to suicide or not commit to suicide as a answer or solution. It's more like a keep in your heart and very, very deep inside a state of your decision, which will never, let's say, turn into action. Yeah, it's better, of course, to see the life from this side, yeah? So the question of state of suicide is a metaphor of freedom, of our deep, deep existential freedom, yeah? About the question that could we decide about our end? Not now, maybe never, but could I decide is about the right to decide.
to decision. Not use this decision necessarily now or necessarily in this way. I mean, to turn our life into death, yeah, committing suicide. So it's absolutely the Caesarean section is the metaphor of this state of heart, state of being suicidal, never committing it. Ahogy vége van az egyik kiadásnak, azonnal el kell kezdeni a következőn dolgozni, a témát kiválasztani. Úgy tűnik, hogy az idegenség lesz a következő kiadás témája 2016-ban, és reméljük, hogy a bizonytalanságot valahogy felválthatjuk bizonyosságra, ami a megrendezhetőséget illeti. Ezt a fesztivált akkor lehet ennél sokkal hatékonyabban megszervezni, ha képesek vagyunk szerződéseket kötni előre azokkal a társulatokkal, akik többen világhírű társulatokként egész évben turnéznak, és előre megszervezett programjuk van egy-két évadra. Tehát ezeket, mint a Schaubühne, nagyon nehéz úgy idehívni, hogy bizonytalanok vagyunk, nem tudjuk, hogy lesz-e pénzünk rá, nem tudjuk, hogy lesz-e támogatottságunk, vagy nem vagyunk képesek előre megkötni egy szerződést. Tudjuk, országos költségvetés függő is ez mindig, de abban a pillanatban, hogyha ez felkerülhet egy kiemelten támogatandó események állandó naptárára, akkor mindenképp megkönnyíteni a dolgunkat, és biztos, hogy még homogénebb, még erősebb produkciók felvonultatását lehetővé tevő fesztivállal lenne dolgunk.